Előbb számunkra, amikor kinyithassuk a Bibliát. It is a privilege for us to be able to open the Bible. Látjuk azt, hogy erőt lehet nyerni az Úrtól sokféleképpen. We have seen that we can receive power from God in many ways. Tekintünk a keresztre és kapunk erőt. We look to the cross, we receive power. Imádkozunk, és egy jó kapcsolatot teremtünk az Úrral, és ez erőt jelent számunkra. Through prayer, we can have an intimate relationship with God and thereby receive power. Sikerülni fog, hogy tudjuk állni az utolsó időkben Istennel és Istennel. And we will be successful in standing with God and for God. Szeretnék egy más módszerről beszélni. Hogy lehet erőnk az Istennel? I'd like to speak about another method by which we can receive power from God. Mózes 4. könyvében olvasok a 21. fejezetének 8. és 9. vers. We can open our Bibles to Numbers 21, reading verses 8 to 9. És mondta az Úr Mózesnek, csinálj magadnak tüzes kígyót, és tűzd fel azt Póznára, és ha valaki megmaradtatik, és feltekint arra, életben marad. And the Lord said to Moses, make a fiery serpent, set it on a standard, and it shall come about that everyone who is bitten, when he looks at it, he shall live. És csinálja azért Mózes rézkígyót, és feltűzi azt Póznára. És lőn, hogy ha a kígyó valaki megmarad vala, és az feltekinte a rézkígyóra, életben marad. And Moses made the bronze serpent, and set it on a standard. And it came about that if the serpent bit any man, when he looked at the bronze serpent, he did live. Az Izrael népének vándorlása pusztában nagyon hasonlít a mai vándorlásunknak. The wandering of the children of Israel throughout the wilderness is very similar to our wandering through this earth. Ami akkor történt, azokban a méretekben és kondíciókban valahogy ma is történik számunkra ilyen esemény. The conditions and the breadth of their wandering is very similar and parallel with what happens today. Izrael népe el van ismerve egy nagyon lázadó népnek. The children of Israel were known as rebellious. Mindig a romaiaknak nagy problémájuk volt az izraelitákkal. During the Roman Empire, especially, the Romans had many problems with the Israelites. Mindig féltek lázadásoktól, vagy mindenféle problémáktól, hogy ne okozzanak a romai birodalomnak. And they were always afraid because of their rebellion and because of all the trouble they could make. Amikor a pusztában voltak az izraeliták, They were in the wilderness. tudjuk azt, hogy nem voltak megelégedve, állandóan szembeszálltak, lázkodtak Mózessel, meg az Úrral. And you know, they were never content. They always complained against God and Moses. Egy időben az Úr hagyott rájuk kígyókat. And one day the Lord released the serpents. Megmondta őket, és nagyon veszélyes volt, mérges kígyó, úgyhogy meg is adtak a levést. These poisonous serpents bit many other people, and many of them died. És akkor keletkezett a probléma, mit csinálnak, mit tegyenek. Mózes megkérdezte az Úrat, és az Úr megmondta, hogy mit tegyen, úgy, ahogy olvastuk el. And they were in a dilemma, what should we do? And then the Lord said to Moses, this is the remedy. És érdekes volt egy dolog. And one thing was very interesting. Amikor a kígyóra tekintettek, When they looked on this bronze serpent, ez volt a tanács, ez volt a parancs, this was a command. a kígyóra tekintett, és meg volt marva a kígyótól, It was interesting when you looked at the serpent and you were bitten by the serpent, az megmaradott, az meggyógyult, az élt tovább. that person continued to live. Mi volt ebbe a tekintetben? What was in this looking? Csak egy egyszerű tekintet. Was it just a simple glance? Látta, vagy tekintett rá? Did he see it or did he look at it? Sokan esetleg, nem tudjuk pontosan, sokan látták, de nem történt semmi sem velük. There were some that saw it, but nothing happened. Annak volt egy lényege a tekintés irányában. There was some significance in this looking upon this bronze serpent. Szóval az Úr nem hiába mondta akkor, hogy tekintsenek a kígyóra.
It wasn't a coincidence that he asked him to do Az that. első kérdés, miért kígyó és nem bárány? First question is, why was it a serpent instead of a lamb? Mert tudjuk azt, hogy ez a kígyó valakit jelképezett. We know that this serpent represented someone. Későbbre mondja az Úr Nikodemusnak, hogy kit jelképezett, és miért tette oda, miért tanította Mózest erre. Later on, we find out why God used this method. Miért nem egy bárány, miért kígyó? Why not a lamb? Ez egy másik érdekes dolog. This is another interesting thing. De tudjuk azt, hogy az Úr Jézust jelképezve ez a kígyó, aki rá tekintett, azt megdöbbent. And this, of course, was representing Christ. Anyone who looked or beholded him was healed. Zárójelben mondok egy dolgot. Tudjátok, hogy ma is vannak ilyen jelképek. Egy bizonyos tárgy és egy kígyó körülötte. And we know we have symbols today just like this, with Az the orvosi pole tudomány, and the gyógyszertároknál ez valamit sokkal többet jelent, mint ahogy mi gondolunk. This means health, or this means healing, especially in És depression. ennek az ó eredeti, ez egész más dolgot jelent. And of course, back then, it meant something totally different. De itten tudjuk, és látjuk azt, hogy Mózes, illetve az Úr Mózes által így tanította a népet. And this is the method God used to teach the people. Mit jelent egy tekintet? What does he look mean? Mi ennek az eredménye és ennek az érdeme, hogy tekintenek egy kígyót? What is this result? What does it merit? Tulajdonképpen mit és hogy kellett ezt tekinteni? We had to learn how we should look and with what attitude. Ez nem lehetett formailag, csak egy egyszerű tekintés, egy felületes tekintés, hanem egy hit teljes tekintés a kígyót. This can't be just a superficial glance, but it must be a look of faith. Innen keletkezik egy kérdés. Mit jelent tekinteni a Krisztusnak? What does it mean to look or behold Christ? Mivel néz, mivel lát, mivel tekint az ember? How does man look? Mi az a szervezet, amivel lát, és hogy észrevesz, hogy van valami előtte, vagy nem? What is the mechanism by which he notices things in front of him and he Itt realizes kérdezzük a what's around? szem. Mit jelent a szem? What is the eye? A Laodícia beli gyülekezetnek az Úr mond valamit a szemről. To the Laodiceans, Jesus had a message and he talks about the eye. Az egyháznak, egyházi tagoknak a szeme nem a legjobb, persze a lelki szem. Talking about spiritual eyesight, the spiritual eyesight of the people És was not good. nagyon fontos, hogy a szem egészséges legyen. It's important for the eye to be healthy. Hogy a fény be tudjon menni jól a szembe, hogy a szem tudja ezt átdolgozni, és felmérje a valóságot. For the light to penetrate the eye and for the brain to be realize what it is that it's looking Sőt, at. továbbra menve azt mondja az Úr, hogy védj tőlem szemgyógyító írt, hogy lássál, hogy tudjál különböztetni a jót a rossztól. One of the remedies that Christ had was the eye salve by which he would be able to see and discern what is right and what is wrong. Annyit jelent, hogy tudjál helyesen értékelni, felmérni, és jó döntéseket hozni. You can evaluate things and bring about a good decision. Egy tekintet csak egyszer, egyet kellett tekinteni, és ez elégséges volt, hogy gyógyuljanak meg. They only had to look once and it was enough for them to be healed. Mit jelent egy tekintet? What does this look mean? Tudjuk a föld történelmében mit jelentett egy tekintet? You know what one look meant in the history of this world? A Mózes első könyvének a 3. fejezetében a 6. vers, In Genesis chapter 3 verse 6, amikor az Úr adta a parancsot Ádámnak és Évának, hogy viselkedjenek és mit vehetnek, vagy nem a édenkertből. remember the command the Lord gave and how and what they should eat in the garden? Ott van egy érdekes vers. Which is an interesting verse. Éva addig soha se evett a fából. Up until that time, Eve had never eaten A from the fagyú tree. nem is tudhatta, mi az íze, hogy is, milyen lehet az a gyümölcs. She didn't even have past experience about what that fruit would taste like. És a Biblia azt mondja, The Bible says, és látta az asszony, hogy jó az a fa eleve. when the woman saw that the tree was good for food, Hol még látta? how did she see it? Honnét tudta? How did she know? Látták, hogy jó. She saw that it was good. Ő nem kóstolta soha, nem evett belőle, de látták, hogy jó. She never ate of it, but she saw that it was good. És hogy kedves a szemnek.
And it was pleasant to the eye. És kívánatos azon. And it was desirable. Éva látta. Eve saw, or looked. Éva tekintett, nézett, Looked, she saw, kívánatos, kívánta, she desired it. és innét indult tovább, így keletkezett szépen lassan. And the result of this was the sin. Látta, kívánta, evett, a bűn, a halál, She saw, she desired, she ate, then came sin and death. egy tekintet. One look, Látta. she saw, she looked. Ott kezdődött minden. It started here. Később Ábrahám volt Lottal együtt, utaztak ugyan az úr parancsolta nekik. Later, Abraham and Lot were traveling together. Nem olvasom a szöveget, és bizonyos problémák keletkeztek a Lot csapatja és az Ábrahám csapatja között. And after a while, there was tension between Abraham's shepherds and Lot's Ott shepherds. volt a nyáj, ott voltak a juhak, volt a kutak, probléma, van víz, nincs víz, ki hova megy és hogy tudja ott a nyájt gondozni. There was a large flocks, and they had to make sure they had enough food, enough water, problems with who gets what well. És Ábrahám ezt észrevette. Abraham És azt mondja, understood. gyere ide. There was a problem when he called Lot. Nézd meg, tekintsék körül, és egy irányba menjél, én megyek a másikba. Te válaszol. He said, look around. If you choose one way, I'll go the other. You choose. És akkor a Biblia azt mondja, The Bible és says, felemeli azért Lot az ő szemeit. and the Bible says, and Lot És looked, láttál, hogy a Jordán egész melléke bő vízű volt. and he saw that the Jordan was a fertile valley. Én mehetek tovább egy kicsit. Go further. Gondolkozott Lot, tehát látta, hogy van városfélék, más a civilizáció, mások a lehetőségek, van népes föld, szóval más kondíciók életben. And Lot began to think about it. You know, there's a civilization there. There are opportunities. Perhaps they can do És this or that. Lot választott, látott és választott. He looked and he chose. Hogy választott Lot? How did he Mit choose? mond a Biblia, ha egy kicsit aprólékosabban olvasok a szöveget? In detail, what does the Bible say? Lassan Lot közeledett a sorról. And slowly, step by step, Lot was approaching Eleinte Sodom. látjuk a sátorát ott a mezőn, First, he had his aztán camp there látjuk in the Sodoma valley. kívül, Sodoma falán kívül, Then at the wall of Sodom, aztán mind jobban közeledik, closer aztán he Sodomában, then és inside, aztán hova kerül Lot? then where Sodoma he kapuin. Ki állt a kapun? who usually stands at the gate? Aki vezető volt, akinek volt egy bizonyos felelőssége a városban. He who is a leader. És itt volt Lot. And there was Lot. Mert Lot látott és választott. Because Lot saw and he chose. Később az Úr Jézus emlékeztek, hogy mondott egy prédikációt. Egy nagyon rövid prédikációt. Jesus had a very short sermon once, Csak 3 szó. just 3 words. Emlékezzetek, Lot, Remember Lot's wife. Lukács 17:32. Luke 11:37. Verse 7. Izraelnek nagyon érdekes tapasztalata volt. Israel had a very Mondtam azt, hogy interesting az, experience. az ő vándorlása nagyon hasonlít a mi vándorlásunkhoz. As we mentioned, their wandering is similar to ours. Egy időben, amikor egy háború volt, At one occasion, there was a war. jól harcoltak a katonái, mondjam, hogy a katonák, az izraeliták. And the Israelite army was well trained. Jerikó városát kellett hódítani. They had to destroy És az Jericho. Úr megadta nekik pontosan a módszerét, hogy kell ezt megtenni. And he gave them a prescription on how they could be successful. És Józsué pontosan úgy tette, hogy az Úr mondta. And Joshua did exactly the way the Lord És tudjuk commanded. azt, hogy a 7. nap csak körtöltek, és a falak leomlottak. And the last day, they blew the trumpet, they shouted, and the walls És akkor a stopped. nép kezdett mindent semmisíteni. Úgy, ahogy volt a parancs. And then the people could go in and destroy És the ugye a Biblia enemy. ott mond valamit. But the Bible says something here. Volt egy hőse az izraelitáknak, There was a hero for the Israelites aki azt mondta később, mikor kérdezték, who told them ez later, nagy probléma volt számukra. this was a big problem for them. Látott valamit, He saw something, vett, he took something, eldugta, he hid it, és mintha nem is történt volna semmi, ment. and he went on as if nothing had happened. És később volt egy kis városka, Later on, there was a little és azt city, mondták Józsuénak a többen, nem érdemes az egész nép menjen onnan. Nem érdemes fogni fel. and there was this little small enemy that said, Elég, "Hey, 3000 körül az elég. we don't need the whole army to go out, just Neki 6,000." mentek, They és went out, el kellett szaladjanak előtt.
and they had to retreat. És Józsué, valami 40? And Joshua, Még meg is haltak, vagy 36-on? Joshua cried and he repented and he was wondering what happened. Jön az Úr. And the Lord comes. What are you doing? Baj van, Úr. We have a big problem, Lord. Hol a baj? Where's the Hát mi problem? történik? What happened? Hát nem tudod? Don't you know? Baj van? Valaki nem hallgatta a parancsomat? Someone didn't listen to my Nem command. elégítettek ki? És nem elégítettek ki? Nem figyeltek ki. Oh, he didn't follow it. És kell tudni, mi történik? Hol a baj? Táborban van bűn. There is a sin in the camp. És aztán megtanította az Úr Józsuét, hogy And then the Lord taught Joshua what to do. lassan odajutott a család. And slowly they found that family. And then Achan. Mit mondott Józsué neki? Fiam, And then Joshua says, my son, what have you done? és mit mondott ő? What did he say? Látték ugyanis a zsákmány közt egy jó babiloni köntöst. He said, I saw a beautiful Babylonian robe 200 siklus ezüstöt, and 200 shekels of és silver egy aranyveszőt. and a golden rod. Aztán mondta, hogy mennyi, és elvettem őket, megkívántam ezeket, és elvédem ezeket, és íme elvető van oda.